Sziasztok! Most egy kihalt pusztába fogunk menni, ahol már jártunk már egyszer, sőt nem is egyszer, kétszer, csak a második az nem jól sikerült. De most reméljük, hogy minden jól fog menni, és hogy fel fogunk valamit venni, vagy nem. De hogyha igen, akkor azt látjátok, de hogyha nem, akkor nem tudom. Akkor valami másot kitalálunk, de ez nagyon kemény lesz, úgyhogy találkozunk ott a helyszínen. Hallottam valamit. Ti is hallottátok? Te akkor már is hallottad? Muszáj? Muszáj tovább menni, tesó? Mindegy. Hallottam valamit, de mind... Gecipora lesz, szóval készüljetek. Mindenki hozzon zsepük, meg... hogy hívják azt? Meg bőtőt. Aki hányni kell egy blá. Szóval ja, minden. És a negatív kommenteket azokat elengedjük. Felőlem mindenki azt gondol, amit akar, az, hogy ez kamu vagy nem. Mi azért csináljuk azt, hogy ez nem kamu, és amit felveszünk, az tényleg az úgy van. Nekem is szavunkban, de mindegy. Nem baj. Mi azért csináljuk ezt az egészet, az így. Mert ebben vagyunk jók. Videózásban, zenevi készítésben, meg ilyenekben. Ja, meg a rappelésben is. És jött ki az új, a csatornámra 2 új zene. Azt hallgassátok meg, csekkoljatok le rájuk. Az egyik a Sajnálom, a másik pedig a... Mi a másik? Segítségkamerás. Melyik a másik? Érzések. Érzések, igaz. Szóval érzések meg a Sajnálom. A zenét azt meg hallgassátok meg, mert kurva jók lettek. És aki lát valamit a videóban, amit mi nem veszünk készre, nyugodtan kommentelhet, meg így megnézhet a videót, hogy úgyis fel lesz töltve, de aki lát valamit, vagy látott, az írja meg kommentbe. Mert amit nem veszünk készre, azt úgyse veszünk észre, szóval az most jól mondtam. Itt voltunk másodjára. Akkor kérlek szépen láttunk egy kocsit, aki előttünk meg állt, és hát is furán mutatott. De most azért vagyunk itt, azt hogy kiderültsük, hogy van-e ott valaki az erdőben, vagy nem. Kész. Annál egy kijelz befigyelőcskösök. Na, itt vagyunk az erdő bejáratánál. És ja, irány befele. Kicsi nyomasztó érzésem van, de... Ezek közel függőszenek el.
Azért nem fűrészeltek? Mint a kurva élet. Nem követnek? Nem. Tesó, ez arra van befele, he? De azok is vannak itt, de jó. Anyád, ezek a bogába. Hol hallottuk azt a hangot? Itt az meg. Ó, abba... Az mi? Valami van ott az erdőben. Valami fákkal teli, nem tudom micsoda. Kéten is fűrészelnek, ez nagyon jó. Ott is jó. Ez mi? Van. Ott hallottuk azt a recsenést, nem? Én nem már tovább menni. Húzzunk, tesó. Az a szerencsém, mert nem követnek, és nem jön senki utánunk. Én nem megyek. Húzzunk, tesó. Az már úgy, mint az ember ott valaki. Ide többet nem jövünk. Bazd meg, ott mellettünk, bazd meg, az a fekete alak. Azt jól mondtuk az első részben, hogy van itt valamilyen fekete. Hú, geci. Nem követ? Nem. Ott volt geci, azt mozgott. Ó, geci. Ott volt a szemünk előtt, bazd meg. Máshogy is ott voltunk, és nem vettük vissza, akkor nem láttuk. Majdnem kijött, geci. Hát. És most ezt tényleg nem izéljük el, vicceljük el, mert tényleg ott volt. És ott volt a fán, azt még izé mozgott. Hát. Hogy nem vettük azt észre. Nem tudom. Geci. Nagyon messze haladunk. Gyerekek.
Ez most tényleg komoly. Tényleg ott volt valaki a fánál. Meg azt, hogy egy emberi forma a fák közül. Össze volt így nőve a fal, de mégis ki lehetett látszolni, ki lehetett. Akkor az a fekete volt, ami ott volt, amikor mentél. Igen. Úgyhogy mit csinált volna, hogyha tovább megyünk? Hú, hallod, nekem a szívem nagyon ver. Nekem is. Nekem a nyakam, nem tudom. Jó, hogy nem ölt meg minket. Hát, nagyon közel voltunk hozzá. Tényleg ott volt valaki. És így bent volt a bokorba. Mi meg ott videóztunk, hogy honnan gecibe van. Milyen repülőgépek. Ott repül amúgy. Fú, geci. Nagyon ijesztő gyerekek. Ide már többet nem jövünk. Tényleg nem hülyeskedünk semmi. Ja. Tényleg ott volt, figyeljétek. Én vettem a kamerával felfele. Gyula ott volt mellettem. Rendesen az a valami, így figyelt minket. Így mozgott, rendesen lehetett látni így. Igen. Azért szaladtunk meg. Azt a részt nem vettük fel sajnos. Nem tudom. Hú, geci. Ide többet nem jövünk oda. Oda többet már nem. Hallottad ezt? Mit? Kölgés hallottam. Innen. He. Az nem ott az? Látod? A bokrok között. Aha. De. Faszom. Ez követ minket. Aha. Kölgés hallottam, de. Gec, tényleg? Aha. És ott mi? Hol, merre, hol? Az a fa. Az már a fa. Fa, igen. Hát az. Bassza meg. Nehogy kijöjjön ez a valami. Há. Mi volt ez a kopogás? Te is hallottad? Igen, már megint. Arról jött. Most meg egy recsenést hallunk. Nincs ott, nem lehet látni. Most arra nézünk egyenesen, látjátok, arra, meg arra nézünk azokra. Megint hallottad ezt? Én most nem hallottam semmit. Mi? Na. Hallod? Te jönne kifele. Kopogja, itt vagy? Mi? Kopogott! Adj ki egy csörgést.
Adj ki még egy jelet, de hangosabban, ha itt vagy. Semmi. Hallottunk valamit. És közben, hogy szerintem a kamera nem vette fel. Úgy igazán. Valami ide elcsön. Na. Most nem menjünk oda belülre. Eszünkben sincsen, hanem itt. Leszünk itt elő. Hát itt hallottunk egy ilyen pár dolgot, hogy van itt valaki, vagy nem. Elszólok, mi a faszomat keresi. Nem tudom. Nem hallottál kőrgést? De. Hallottam, ez ilyet hallottam. Kopogj, ha itt vagy. Semmit. Anyád. De ez a szallag, ez mi? Ez ugye nem rendőrségi. Nem. Basz meg. Mi legyen? És még traktor hang. Az onnan jön. Távolról onnan. Sehol sem. Nem hallunk semmit. Shit. Yeah. Az mi? Ott. Várjál. Ott az. Ott. Látod? Nem látom. Ott. Nem látod? Az a fekete. Igen. Olyan, mint a apácagában lenne, he? Látod? Aha, gec. Mi a fasz?
Meg cserbondik vannak. Fú, tesó, húzzunk innen, nem bírom. Ennyi volt a film. Na srácok, ennyi lett volna az a kis rövid film. Remélem tetszett nektek, de egy biztos, ide többet nem jövünk, mert nem. Ennyi elég volt, és már rájöttük azt, hogy van itt valami, de nem sikerül kideríteni. Úgyhogy iratkozzatok fel, Sanyikára is. Nekem itt tetszett. Köszönjek el, vagy még csinálni még valamit? Mit csinálom? Jó. Hú, na te sáim, itt vagyunk lassan kint. Ezt ki ne próbáljátok, főleg egyedül. Mi nem vicceltük el, még kajak láttunk ott valamit. Meg én is láttam, bazd meg a kamerán. Értitek, a kamerán láttam ott valamit, bazd meg ott a távolból, olyan, mint egy ilyen apácórában lett volna valaki. És így nem zoomoltam rá, akkor már nem látszott ott semmi. Csak most nem tudom, hogy most mi legyen. Még hol kéne? Nem tudom. Na kis kibeszélő, hogy összegzzük azt, hogy milyen volt ez a kis rémisztő miben lenni. Én tudjam már, de hogy milyen volt ebben a para élményben részesülnünk. Sanyi, neked milyen érzésed volt? Hát nekem 10/10, mert tényleg láttam valakit a fánál, és nem viccelem el, mert én magam kameráztam le. Igen. És ez nem vicc. Ja. Én azt mondanám nektek, hogy viccelek. Én nem viccelek. Ja. Mert ez tényleg igaz volt, csak hát nem merünk bemenni oda. Neki ugye megtámad, azt utána meg... Értitek, hogy mi lesz utána. Aztán meg nem jövünk ki, hanem holtan jövünk ki. Vagy évet elásnak, vagy nem tudja már mit csinálni. És halljátok, még fürészeltek is, minden. Jó, az bokor. Hú, bazd meg. Én is láttam bazd meg azt a feketét, bazd meg. Pont ott volt előttem, geci. Pont ott volt előttem. És én tényleg kétszer eljöttünk onnan. Amikor legelőször voltunk, csak azt nem vettük észre. Csak azt, ami ott van a távolban. Azt mondtuk, ami volt, az a homályos, mert az én telefonom nem vette fel jól. Igen. És most Geci ott volt a fánál, rendesen. Ja. És rendesen láttuk. Az csörgött akkor, Geci. Igen. És az ment el a hátadnál. Most így ráz a hideg. Én már libabőr vagyok. Hát elhiszem. Vagy a futás, Geci. Csú. Most még kölgést is hallottam. Hát bazd meg, én is hallottam. Másodszor, én csak jó, hallottam. De ezt jobban hallottam, amikor itt voltunk elől. Jaj. Szóval gyerekek, ez nem Ki vicc. tudja, oda mentünk, van kiszaladtam. Valamelyiket behúzta volna, azt annyi. Hát, az gatya. Szóval gyerekek, ezt ne próbáljátok ki egyedül, főleg egyedül ne. Menjetek valakivel, vagy ketten, vagy négyen. Minimum, de egyedül soha. Egyedül soha, csak felnőttem, vagy testvéreim. Haverokkal, igen. Mert most hiába mondjátok azt negatív kommentelők. Hogy ez nem igaz, meg hogy kamu, meg ez kamu, meg hogy oda van szerkesztve. hát, meg hogy elvicceljük, meg hogy oda. így. Ez rendes kamerával van felvéve. Ja. Mert sokan gúnyolnak vele. Igen. Mindegy. Mi azokat elengedjük, de akik elhiszik, akik nem, ennyi. Akik nem, azok bújjanak el. Ja. És a pozitív kommentelőket szeretném arról, hogy jó kommenteket szeretnénk kérni, Ja. meg nem rossz. Hogyha
rosszat is akartok de élni. szerintem tök is fogjátok látni, hogy a fánál ott van valami fekete. Most rendesen fog látszódni. Igen. De hogyha olyan rosszat akartok élni, akkor ne úgy konkrétan írjátok le azt, hogy ez kamu, bazd meg, ne csináljátok tovább, oldjátok meg, vagy ilyesmi, hanem szépen, és fogalmazzátok meg is úgy. Mert ezt tényleg felvettük rendesen. Igen. Hát, sok. Ez már túl sok volt számunkra. Szóval, ja. Futástól már kifáradtam, rendesen lihegtem, még a szívem is így vert. Nekem meg itt dobogott az meg a nyakamba a szívem, te. Fú, Az olyan geci. volt, mintha megtámadott volna téged valaki. Hát. Gyula meg elkezdte nekem mondani, hogy jó vagy, nincs bajod, hívjak mentőt. Há. Én meg mondtam, hogy nem kell tesó, menjünk tovább. Ja. És még az a valaki követett minket. Pontosan. Szó szerint. Ilyen lépésként, bazd meg. Mondtam neki azt, hogy adjon, vagy tapsolj, nem tapsolt. Kopogjon, kopogott 3-at, bazd meg az izé, az a... ehhez. Az ilyen fához, nem egy ilyen vastaghoz. Nem tudom, itt nincsen olyan. Vastag fához kopogott 3-at, ugye tesó? Aha. Amúgy ő volt a kamerásom amúgy. Egyre ezt ne próbáljátok ki. Sehol se. 6 méterben mész egyedül. Ha ilyen helyre, vagy egy eltöltött helyre, főleg oda ne csináld. Ezt csak ajánlani tudom. Mi is majd egyszer úgy beindulunk azt, hogy tényleg egy elhagyott helyre megyünk. Megbeszéljük azzal a kollégával, nem tudom kikkel, akik ott lesznek nyilván. Akkor lesz az első elhagyott helyes élményünk az, hogy van ott valaki, vagy nem. Most tényleg, ha úgy gondoljátok, hogy már tiszta unalmasak vagyunk ezzel az erdős típusú felvételekkel. Igen. Én leszarom, aki mondjuk valamit ír, hogy jaj, olyan csiskák videóztok, vagy valami. Ja. Én leszarom a negatív kommenteket, én Ugye csak a pozitívat. Most figyelj, most elterveztük ezt a barátommal, hogy most eljövünk ide az erdőbe forgatni egy rendes kibaszott videót. Ja. De amúgy ahhoz nektek semmi közöttök nincs amúgy, hogy beleszóljatok, mert ez a mi izénk. Csak annyit kérjük, hogy legyen sok megtekintés, meg hogy megnézitek, meg lájkoljatok. De nekem olyan kommentet ír valaki, hogy oda van szerkesztve, meg hazudtunk, meg ilyesmi. Én nem tudom, mit csinálunk. Egyrészt mi sose hazudunk, másrészt pedig nem is tud, jó, hát így tudunk szerkeszteni, csak nem ilyen videókat, hanem így ilyen zenés videókat, én legalábbis zenés videókat szoktam így meg szerkeszteni, meg egy ilyesmi videókat. De az csak ilyen olyan effektekkel, mint a CapCuton vannak, nem olyan effektekkel, hogy ilyen hangot alávágok, meg ilyenek, jó a hang az még elmegy, de ilyen emberi alak, meg egy ilyesmi, azokat nem tudom. Szóval... Mi nem tudunk élni, mi nem értünk ehhez. Ja. Csak rendesen kamerával videózzuk. Igen. Meg egy ilyen olyan hangokat teszünk alá, amik így a neten vannak. Nem ilyen, nem tudja már miket. Jó van, elsőnek megszerkesztjük a fényt, meg a minőséget, hogy jobban lássátok. Igen. Ízei, de nem úgy, hogy oda szerkesztünk valamit. Ja. Ezt te is hallottad? Sípolás volt. Onnan jött, geci. Onnan, bazd meg. Hallod, ráz a hideg, te! Ne! Te elhagytad? Mi? Fordítsd meg! Fordítsd meg! Fordítsd meg! Nem úgy! Így az egészet, fordítsd meg! Magad felé! Minek? Fordítsd meg! Fordítsd meg! Így. Sanyi, így. Ez mi?
Elhagytuk azt az izéjét, bazzeg azt a kecit.